Sziasztok gyerekek! Tegnap esti híradóban mutatták, hogy bemondtak egy hírt, egy hittan tanárnő 3 gyereket megfokozott, és egyet a hajánál és a fülénél fogva vezetett ki a teremből. És hát mögötte volt azért, hogy itt felháborodást sugalt a hír. Aztán mutatták a templomot, a plébániának azt a helységét, ahol ez történt, és a plébános is nyilatkozott, egy középkorú srác volt, és azt mondta, hogy hát emberek vagyunk, a tanárnő is ember, és elnézést kért, és tulajdonképpen hát ezzel zárult a híradás. Amikor én gyerek voltam, olyan körmösöket kaptunk, olyan nyesett pofonokat a Balogh tanár úr. Én mentem az általános iskolába a folyosón, és csak egy menet közben, hogy fordulásból fenékbe rugott, és úgy repültem nem tudom én mennyit. És ez nem is büntetés volt, hanem csak úgy támadt egy ilyen ötlete. Egyszer emlékszem, hogy úgy hátba vágott, hogy majd betakadt a hátam. Voltak még durván dolgok is ugye a tanárok részéről. Ma meg megfordult a világ, ma azzal vagyunk toleránsak, hogy a diák veri a tanárt, és a szülők bemennek és megverik a tanárt, meg nem tudom micsoda, és akkor utána a diák megveri a tanárt, meg a szülő megveri a tanárt, és utána a szülőt küldik el pszichológiai továbbképzésre, és azt mondják, hogy ő benne a hiba, hogy ő nem jól tanított. Itt azért én ezzel nem értek teljesen egyet, bár 2 vége van minden kolbásznak. Annak idején ugye a gyerek az ösztönösen nagyon sok mindent megérez. Mi is ösztönösen megéreztük, hogy melyik a gyenge tanár, akinek gyenge az egyénisége, és pillanatok alatt kezdtünk rosszalkodni, és volt olyan, aki csak belépett a folyosón, és olyan néma csend volt, úgy féltünk a veszedelem, mert ő valahogy autoritást sugárzott ki magából. Tehát én ennek a hírnak olyan nagy jelentőséget nem tulajdonítok, hogy egy tanár 3 gyereket megfokozott és kivezette a fülénél fogva a teremből. De annak nagyon nagy jelentőséget tulajdonítok, hogy hittan tanár volt. Ugyanis, hát mióta tananyag ez? Mit kell a hiten tanulni? A hitet nem lehet, a hit annyit tesz, hogy elfogadok valamit tényleg, amiről nincs kétséget kizáró bizonyítékom. És kész. Ennyi a hit. Na most ugye a baj ott van, hogy amint egy eszme intézményesül, akkor meghal. Jézus nem ilyen egyházat alapított. Jézus örömhírt hirdetett. Hát gyerekek, nem lehetett hozzáférni. Hát emlékezzetek vissza, hogy bement egy házba, és ott beszélt az embereket, és egy jó nagy ház volt, de akkora nagy volt a töbörület, és benne a ház udvarában, meg körülötte, és ugye az inaszakadtat odavitték, és akkor fölvitték a háztetőre, megbontották a háztetőt, és úgy eresztették le, hogy egyáltalán elé kerülhessen valaki. Hát itt ma nagyon feje tetejére állt minden, hogyha lasszóval fogják a híveket, lasszóval fogják a papokat, és a gyerekeket meg ustorral kell elhajtani. Mert gondolom, aznap az volt a képlet, hogy a gyerek ott ült az Xbox konzol előtt, nézte, játszotta éppen a 117. fejezetet a Véres gyilkos című videójátékból, és anyukája azt mondja, a kisfiam, menj el a hitten. Ha nem megyek, anya, unalmas az a vén banya, nem érdekel. De menj el, kisfiam, mert ugye keresztény kurzus van, most a előmenetel szempontjából jó az egyházi iskolába járni, vagy jó hittanra járni, ez a menő dolog, nem a kis tagság, meg az ifjúgárda, meg mit tudom én.
És akkor ugye oda erőltetik a szülők a gyerekeket. Na most a sült galamb se ízlik, gyerekek, ha valaki idehoz és úgy tönködi a számban. Én szeretek kiválasztani valamit, megkívánni, és akkor arra rá tudok izgulni. De amit rám erőltetnek, annak ellenállok. Hatás ellenhatás. Jézus ott a jeruzsálemi zsinagógában ott járkált fel alá, és azt mondta, aki szomjas, jöjjön hozzám, és igyék. Ő nem erőltette, hogy mondjuk társ ki a szád, öntök bele vizet. Aki nem szomjas, ne jöjjön, de aki szomjas, az jöjjön hozzá, és igyék. Ő azt hirdette, hogy van innivalója. De nem kényszerítettek hozzá senkit. Ezért mondta azt a tanítványainak, hogy ne járjatok házról házra. Hát aki az ő szellemében él, Jézus azt mondta, aki szeret engem, atyám is szeretni fogja, hozzám megyünk és lakást veszünk benne. Gyerekek, el tudjátok képzelni, hogy valakiben Jézus szelleme benne él, és akkor ő rá ne figyeljenek a gyerekek? Hát azt adja vissza a diplomáját az intézetnek, mondja meg, hogy köszönöm szépen, én ezt nem érdemlem meg, mert nem vagyok alkalmas arra, hogy legközelebb, hogy érdekesen beszéljek. És miért kell ezt a tanítói diplomához kötni, és miért kell ezt intézményesített oktatásban csinálni? Miért nem ül le egy játszótéren, és ott kezd beszélni úgy, hogy a gyerekek maguktól oda csorognak, és oda csődülnek, és hallgatják őt, mert Jézus úgy beszélt, mint akinek hatalma van. Atyám és én egy vagyunk, ő benne élt, Isten lelke, és ő beszélt belőle. De hát mi lett Isten egyházával, gyerekek? Rombazilika? Hát Krisztus földi helytartói nem félnek, hogy a földes úr eljön és számon kéri a tisztartóit? Mi lett Jézus egyházából? Nem megmondta Jézus, hogy ne az új ruhából szakítsatok foltot a régire, és mit csináltak? Fogták, és Jézus tanítását bele suvasztották az Ószövetségbe, mellé rakták Pálnak a leveleit, meg néhány tanítványának a leveleit, fölöntötték egy generálshosszal, hogy ez a Biblia és ez Isten tanítása, és itt az eredmény. A gyerekek nem élvezik, és 17-15 éves gyerekek, akik fogékonyak lennének valami újra, valami érdekesebre, már elgondolkoznának azon, hogy mi az élet értelme, léteztem-e a születésem előtt, és fogok-e létezni a halál után, miért van, minek mi a következménye, hát olyan csodálatos módon le lehetne kötni gyerekeket. Ugye rám bíztak pár évvel ezelőtt itt egy egyedülálló doktornő, két fiát, ikerfiú, és akkor elhoztak egy harmadik unokatestvérünket is, két 11 éves fiú volt, meg egy 8 és fél éves, vagy 7 és fél éves gyerek. Bűnrossz gyerekek voltak, egyszerűen én vigyáztam rájuk egy jó darabig így hobbiból, nagyon szerettem ők is engem, és tudtam, hogy bűnrossz gyerekek, és mondom, mielőtt itt rombát csinálnak az én lakásomból, kitalálok valamit, és akkor azt mondtam, gyerekek, gyakoroljunk auranézést, van-e kedvetek meditálni? Egyből jó, összérzek, és olyan csodákat mondtak, szóval olyan meglepő élményekre tettem én is szert, hogy ők mire képesek, és miket látnak az aurában, és hogy milyen képességeik vannak, és csak felszínre kellett hozni. Ott van a kincs mindenkiben, gyerekek. Hát miért kell a kincses teremből szemétdombot csinálni? Miért kell lerombolni azt, ami lehetne szép és jó? Örömhír, aminek mindenki örül. Hát nézzetek körül ebben a mai kiélt, dekadens, örömtelen, unott világban nem lehet ma örömhírt mondani? Nem lehet az embereket föllelkesíteni? Ugyan már. Csak vissza kell térni a gyökerekhez, Jézus tanításához. Aki szeret engem, atyám is szeretni fogja, hozzá megyünk, és lakást veszünk benne. Nyissátok meg szíveteket, Isten
és Isten fia Jézus előtt. Sziasztok!